Nagyon. Csak ő szokott ilyen rozmár hangot adni. És megint megcsináltam nekünk az utat. Jó, de muszáj volt, amikor Érdre. hallott, ha nem kellett volna kimennem a szersztorhoz, Neked nincs semmi. előrébb lenni. Ezt tedd már ki, légy szíves, hogy ne törjük szarra. Na. Zsák? Hívnak téged, úgyhogy hív a csávó. Na beszélek a gyerekkel. Na. Ez nagy zsák. Ez ekkora? Aha. De hogy fasz, ez 2. Igen? Tedd le. Jó, barátunk volt. Végül megpróbálom a csávot. Kutyát kös ki akkor, és akkor legyen valami meg. Na más csak be is, akkor tudsz dobozolni. Mindent, ami doboz, azt... Az dobozokat hagyjuk. Azt befelem, jó? Még nincs. Jó, megvárunk, amíg... Ez amúgy meg lehet. Jó, másik kell csinálni. Haladjunk tényleg már. Szerszámos izéket hozod. Ott van a szerszámos. Tartod a zsákot? Én tartom. Ugye azért a... Izé játszik azért. Semmi, csak megkérjük, hogy majd munka után dobjon. Ja, az nem. De, Nem, az nem játszik. de. Gyere, akkor fogom. Munka után, hogy figyel minket a munka után. Szentlélek térre. Céges autóval. Szentlélek tér. Menjen minden, mert így nem fogunk haladni. Így nem fogunk haladni, úgyhogy menjen minden. Így nem haladunk. Minden meg kell fogni, Csaba, minden. Igen. Vártam. Nem tudok összabadítani ki. Majd kifogjuk egyszer, de először a mosógép ilyenek csak... Dobozt azt adom, mert azt kell. Na, engedjél be, bújjunk be most már. Mindjárt várjál már, ragadj. Bújjunk be. Ezt a nagy rozmár gecit, amelyik legyár. A búvárkodjál, Csabi. Jó van, most meg. Ja, még egy kérésem van, hogy a Ne. bűtön nem üres. Aha, Aha. az lesz az igazi. Tudom, hogy ez most ilyen beteg kérés, de ez konkrét kérés, hogy a felső szektorban évek óta gyűjtök mindenféle magokat. Ember nincs benne. Nem, ember nincs benne. A felső szektorban ezeket a magokat ilyen üvegekben meg szarokban vannak, hogy azokat egy kerekbe rakjuk. Persze. Ilyen majd elásni. Na, Elásni. Igen, mert ez ilyen furckorrektes. jó, Öcsém tagad azért megy az idő. 6 kilódól haladjunk. Bejebb kell kerülni, hogy akkor menjünk. Maradjál nyugodtan. Nem, mennék már csinálni. Mert Nem látják azt a nagyon nagy fejedet. Figyelj, ezt kiteszed, és majd kint beragasztom. Mert ez tele. Tessék. Rossz már geci. Itt van ez. Van egy le. Ahi? Az Adi azért normális gyerek.
Ja, az Adi az adorján? Igen. Ez tízadok vagy szó. Ja. Szerintem az Adival volt valami. Van a baj, meg tegnap sem veletek volt, hanem már szerintem így szívesen megrecsentem ettől, hogy tudod, akkor nem tudod rá, hogy mi a baj. Igen. De ha ez a cirkuszra lett volna tegnap, akkor még most se tudnám, hol az iPad, és ez nekem nagyon nagy segítség. Jó. Hogy ez meg... Akkor kezdj el dobozolni, mi meg megyünk oda, és akkor... Mert szerintem kezdj el... Srácok, megvan ez a fasság is. Na látod, mondtam, hogy megvan. Na, kezdj el dobozolni, és akkor mi meg mennénk beljebb, akkor haladni. Akkor nézzek, oda rakja be, csak De értem. hát, oké. Én ezt így ki akarom szólítani, ezt lehet. Oké, csak be kell mennünk nekünk is, mert így... Jó, és próbál be. In nomine Pater Noster. Ezt is kitetted? Aha. Akkor már csak kell, ott csak szedd le, mert ennek meg lesz a zöld csizmapárja, akkor belerakom. Az durva valami. Hagyma, rohadt, valami. Cigány. Na, Ja, ez hagyma, nem kell neki. hát oké, csak azért büdös. Ugye az ökrendezés szélén vannak szegények. Jó, mindent fölfogalik, ha megmondod, Vegyél fel maszkot. De még én is éreztem. Igen. Na. Na, itt volt egy zacskó maszk, már nem... mindjárt Nem tudok azt. iszunk egyet, mert felcsinált. Felcsinázott. Vannak nincs, ja, de... Jó, köszönsz? Szia. Te köszönsz, ahogy szoktál? Menjünk. Na. És hogy jutunk be? Aztán megyünk is ebben, amit tudjuk be. Megmondom, mi lesz? Hagyma. Na. Na, azt a hagymát, azt el kell... Mi megyünk beljebb inkább. Papi, Pusti, ezt itt eltakarítom. Jó, megyünk beljebb, hogy valami értelmeset fogjunk meg, mert itt már nincs semmi. Gyertek! Jöttök? Hagymát nem bírom. Mindjárt elküldhetek mindenkit. Csaba, bocs! Bocs, elfejtettem előbb szólni. Na, Fogadod nekem? Fogod? jó? Csináljuk, tényleg csináljuk, mert a törőt nem visszünk át. Mert segíteni akar az ember, de nem mindig tudunk. Jó, tehát Üres doboz kell. Igen, az dob- azokat dobjuk oda. Jó, ez vas. Ez külön. Ez is mehet be. Ez Az nagyon... a lényeg, hogy csak zsákot vigyünk oda ki a folyosóra.
Az akarunk vinni egyből. Gyertek be, a zsákokat, léci, a zsákot ne hagyd el, mert az nem sokat hoztam, csak 200 darabot. Rozmár hangokat ad, ezt megszoktuk már. Csak így... Nekem is van tikki. Nekünk ilyen tikjeink vannak néha. De majd kezeltetjük. Nekem nem kell haj. Dob ki. Ezt ne is hozzuk, mert értelmetlen. Hát van egy ilyen tégelyben haj. De, ugye? Dobd ide! Ott van egy... Drágám a haj. Egy tégely. Európai, mi? Nem tudom, hogy az mi lehet, hogy vártam a Figyelj, ilyeneket... és oda tettem, hogy majd kidobom. Ilyeneket nem hozunk, nincs értelme. Csak izét, ami fontos, bármi más. Kizárt, hogy az direkt van ott. Lehet, hogy csak fölvettem a Dobozok. Kidobom, és utána már nem csináltam. Jó. Üres doboz. Ez megy oda, ezt majd visszük. Ez kell nektek, ki van mosva, tiszta. Csaba? Csaba. Um. Ducatóval lehet? Tehát. Aha, jó. Jó. Milliómos kínaiaktól van. Igen? Köszikám. Jó van. Tudod, így jó a hátadnak. Aha, felrakom az én oldalra. Köszönöm. Neked nincs oldalad. Nem tudok. Csaba, te tudsz, nem? Megint a fistelet. Jesszus. Jó, a zsákot létszi. Szigó, oda raktátok a Itt van, azt bologatod le. Azt hagyd itt az asztalon. Azt létszi. Ne főnökösködjék. Hú. Ai! Ott van kint valahol. Nem vittünk el lapátot. Jó ez. Valami ez már dózva, Zaskó. Aj, bazd meg. A zsákokat ne felejtsd el. Hát, hogy a többi zsák, hogy meglegyen. De hát először hely kell, hogy elférjünk a szekrénynek. Hát muszáj. Csak azok...
Jó. Már lihetsz. Nem, csak nem 140 kapok kilós. levegőt ebbe a Koszageti. szarba. 5 percet dolgozunk, már lihet. Na, A gongolica, az biztos kivágod, mi? nem. Hozzáférjünk a kurva szekrényhez. Jön, ti már hozzáférsz. Tartsd be izét. Csak doboz. Csak doboz, meg jó tálási jegy. Dobjuk oda neki, de jó lesz az. Hát de hogyha visszaváltod, vagy mit tudom én, bármi történik, akkor jó az. Ja, jó. Eldobtuk. Jó messzire. Te meg állhatsz neki csavarozni akkor. Vagy odaadod, és akkor én meg már veszem le az ajtókat is. De nem, még. De mert de minek hárman csinálni azt, hogy ő ott áll magába, én meg innen tudom csavarozni, te meg rakod bele a zsákba Ez vele. jó áll neked? Meg rakd ki azokat a zsákokat, Csaba. Rakd ki azokat a zsákokat. Még nem. Na tele. Tele. Én most szerelek, Csaba fogja tartani. Hú, bazd meg. Hol rakjam? Katának elmondolok. Tessék, tessék. Nem kell. Bazd meg. Ez is már. De, igen. Dobd ide, Csaba, hagyjad, elkapom. De én itt vagyok már. Ő, neki tartsd a zsákot, én csak leszedem az ajtókat, a többi rád vár. Te értesz hozzá. Dobjad ide. Csak el ne essél, cigány. Nem. Dobjad, légy. Tartod a zsákot, cigány? Csaba tartja. Csaba, tartod? Tessék. Vigyázz, óvatosan, cigány. Arra ráléphetsz, ez papír. Na, adjad. Jó? Oké. Ehi? Kíváncsi vagyok, föl leszek ott az oldalon. Megnyílik. Csillag. Ez nagyon szép. Gyönyörű. Hát a izétben, ha fölrakod egy csikot... Hosszított fej nincs. Itt lesz. Nagyon szép. Az nagyon szép. Hosszított fej nincs. Több. Csaba, ez ki se csavarja. Olyan gyenge. Várjál. Akkor talán kifelé kéne állítani. Kifele van állítva. Nem úgy néz. Add ide. Ne úgy. Add ide. Nem értesz hozzá, add ide. Mert? Csak add ide. Állíts be azt. Moskoval meg. Nektek ez kell? Mi? Na, semmi nem. Semmi. Na, sokkal jobb. Igen? Semmire. Nem. Lehet a fej szar, de egyébként nem forog. Ahi! Add ide akkor. Hagyjad. Jó, most jó lesz. Jó? Csak húzd rá erősen. Ne úgy. De ott van a zsák nekem. Ja, Az meg. Legszarabb behajtót hoztad el. Semmit nem csavar. Semmi.
Igen. Egy darab zsákot kérhetek tőletek, vagy nem? Ott, valahol ott van. Ott a zsák. Ott a ruhás. Most lesz jó. Most meg nem lesz. Akkor megy tartsorban. Ja. Hú, pici. Érdekes nekem most már kijön, nézem most. Igen? Igen, De- nekem kijön érdekes maga. De hogy nyomod? Hát nem érzed? Nem úgy. Nem érzed? Mi akkor hogy kell nyomni egy gombot? Na nézzed, igen, igen. Ez van. Hát ne haragudj, 1500 haragszom, 2000 amperes. Na. Hát így én is ki tudom. Akkor miért nem csináltad így? Hát mert nem így akarom. Ragadgatsz. Na húzzál innen! Húzzál innen! Azt ad ide, be a ruhásba. Azt a izét. Én se. Azért az első nap nem tudtunk bejönni. Vigyük ki a... Ja igaz, mondjuk mert sok van, arra is van. Csaba, fogja a zsákot. Arra is van pár ilyen. Jó, akkor én hagylak itt, akkor hozzad te ezeket, én meghozom előről. Még csak el ne ess. Igen, mert... Egy zsák. Vigyük ki, voltjuk rá, hogy ne legyen. Hagyjátok ide, és én kirakom, és nem kell. Nem, már le kell vele mennünk, mert nem lesz ott. Nem, a lépcs... Várjál már, geci! Faszér sietsz. Persze, már csak szétszakadnak. Gyorsan, hát. Kurva sok minden van még. Vigyázz, mert nehéz. Van már kint zsák. Jó. Még hozzá, hát itt is van kint, vagy 40, úgyhogy... Ezeket le kell vigyünk. Le. A flakonokat több felesleges pakolni. Azt nem raktunk. Akkor ez szemét? Az melyik? Nem tudom, hogy van. Nem, abban minden van. Ilyen flakonok nem... Tovább. És legalább látják a Pistit is. Jó érzés, hogy látják, milyen dövet geci vagy.